hallgassunk egy jó kis hazai muzsikát. Szóljon Bodor Barnabás és Győri Tibor szerzeménye, a régi óra halkan jár. Régi óra halkan jár, belsejében táncos pár. Mindig táncot jár, és folyton arra vár, hogy álljon meg az óra végre már. Az óra végre már megáll, pár a párra rátalál. Egy édes csók csattan, s a fiú felpattan, feleségül veszlek téged már. Egy forró csók, oly édes volt, de végére jár, mert felhúzták az órát már. Régi óra halkan jár, belsejében táncos pár, most is táncot jár, folyton arra vár, hogy álljon meg az óra végre már. Tik-tok, tik-tok, figyelj most rám, hallgasd meg a vén óra dalát, elmondik ed egy rövid mesét, talán megtörtént. Régi óra halkan jár, belsejében táncos pár. Most is táncot jár, és folyton arra vár, hogy álljon meg az óra végre. Megszakítjuk adásunkat. 1956. október 22-e hétfő van ma. Emlékek az 56-os forradalomról címmel tartott előadást Tolnyi Ildikó október 22-én a Művelődési Ház színház termében. A Berettyóújfaluban született, Szentpéterszegen nevelkedett színésznő a Párizsi Magyar Intézet jóvoltából 3 évvel ezelőtt már bemutatta ezt az összeállítást a francia fővárosban. A Berettyóújfalui esten hangzottak el versek, de leginkább az ének és a próza dominált a darabban. Elindultam a bentérre. Mire odaértem, óriási tömeg volt. Megálltam a menet szélén. Beres Péter beszéde és Besenyei szavalata után egyre forrósodott a hangulat. Az elején még tényleg csak a Petőfi kör által megadott jelszavak hangzottak el, de aztán a kiskatonákkal kivágatták a címet, és kitűzték a régi pár filattanyára a lyukas zászlót. A végén már felhangzott a Ruszkik haza, meg a felhívás, hogy rendezett sorokban menjünk a parlamenthez. A Margit hídon már egyre keményebben skandálták. Ruszkik haza! Nagy Imrét a kormányba! Rákosít a Dunába! Nagy Imrét a kormányba! Rákosít a Dunába! Mi hagyom jelen a Dunába! Rákosít a Dunába! Mi hagyom jelen a Dunába! Tárgyat meg Ruszkúja! Nagy Imrét a kormányba! Tárgyat meg Ruszkúja! Nagy Imrét a kormányba! Rákosít a Dunába! Megszakítjuk adásunkat. Egy kis kellemes táncdal következik. Hallgassák szeretettel a Megáll az idő című dalt. Azelőtt percek jöttek, percek múltak, órák és napok egymásra hulltak. Tova repültek hónapok, évek, míg egyszer meg nem láttalak téged. Azóta mindig, megáll az idő. Az égen néma álló csillagok,
földön csak te vagy, és én vagyok. Hallgatsz és hallgatok, szerelmes szó sem csendül. Megáll az idő, az ajkad rám talál, oly lángolón. A végtelenbe járunk álmodón, minden más elmúló, csak ez az emlék el nem száll. Csókokra ébredünk, ami volt messze tűnt, és itt van a perc, ami több, mint az élet. Csak együtt élhetünk, örök az életünk, s míg tart ez a perc, s te lágyan ölelsz, és megáll az idő. Az égen néma álló csillagok, a földön csak te vagy, és én vagyok. Hallgatsz és hallgatok, szerelmes szó sem csendül már. És itt van a perc, amit több, mint az élet. Csak együtt élhetünk, örök az életünk, s míg tart ez a perc, s te lágyan ölelsz, és megállt az idő. Harcol! 1956. október 22-től 19 napig tartottak, és 1956. november 11-én értek véget. A csepeli ellenálló csoport szétverésével a szovjet csapatok a fővárosban is megkezdték a fegyveres erők ellenállását, felszámolását, ezzel véglegesen leverve az 1956-os forradalmat és szabadságot. Sajóságból magyarnak lenni részlet. Magyarnak lenni, tudod, mit jelent? Magasba vágyva tengni egyenlet. Mosolyogva, mint a méla őszi táj, nem panaszolni senkinek, mint áll. Borogni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászni bennünk valami. Sok százados bűn, melyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Csalódni mindig, soha a célt nem érve, s a szívünkben már akad az a hit, rátakargatni sorsunk száz sebére, önállítási boldogságot.